A rendezvény Tímár Tibor, az Ascher Oszkár Színház művészeti vezetője nyitotta meg, beszédében pedig egy történelmi visszatekintést tartott, melyben felidézte a Csakovszky Árpád művelődési ház alapításának és elindulásának körülményeit, valamint arra is emlékeztette a megjelenteket, hogy miként vált a kerület egyik legismertebb kulturális helyszínévé az elmúlt évtizedek során az intézmény. 1991 a ház neve hivatalosan Rákosligeti Közösségi Ház. A Rákosligeti intézményben 91. december 7-én a szükséges felújítási munkák után újraindultak a tanfolyamok, klubok, közművelődési programok. 92-ben újították fel a nagytermet, és építették a régi színpad tervei alapján az jelenleg is meglévő színpadot, amit akkor Gregor József, rákosligeti születésű operénekes önálló dalesttel avatott fel 92. szeptember 17-én. Rendszeressé váltak a művészeti szalon rendezvényei. 1993-tól Rákosligeti Művészeti Napok címmel rendeztek, főleg zenei, képzőművészeti és színházi programokból álló rendezvénysorozatot, amely később, így az utóbbi években már hagyományosnak mondhatóan Csakovszky Művészeti Napok ünnepi programsorozattá vált.